Hát ez a falnak köszönhető, hogy megy. A fal eddig is ment ezek szerint. A fal ezt most generálja. Most újra indítottam. Lehet, hogy egy bug projektorban nem lehet belenézni, lehal a csánkolás. Office.click per full access per angle. Ennél nagyobbat akarunk. Igen, de ez mondjuk 1.50. Nem? Ugye van, széphetjük. Hello. Hello World, ezt odébb tudjuk vinni, vagy nem? Bizonyos keretek között. Igen, megvannak a korlátai. Fizikai korlátok vannak? Van egyet volna. Mindig csak egy működik. Most lehet nagyobb, most kisebbre van véve. Most egyébként ezt fogja? Hát az is fogja meg. Vissza a